Ez emmes köszönjük. Doktor Kotorász, bazd meg! Hát az nem. Biztos nem vennénk itt. Hozzak egy zacskót. Valamit, eltemetjük itt valahol. Köpjél bele, Gyula, akkor jobban csúszik. Keses kesztyű, nem jó rá, ne topass. Koton. Mi? Az rajta marad, majd így fog. Megyed, nehogy abba hagyj. Beszórakozz. Hallod, Gyula, gumit húztál már fel valaha? Be kell vizetni előtte. Mit csináltott egy gumival, amikor nővel volt, tudod? Sehogy bazzeg, hallod, inkább zoknit bazzeg, azt kimostad. Adidas pamut zokni. Gyere, gyere, gyere. Húj, nem idősebb! Hadd ide adjam száthelyét! Hogy érne már? Nehogy megharapjam! Megkarmod. Akkor beszarom. Ne gyere be a felvételbe. Felvétel. Döbbet macska van a motortérben, miért így üdös? Úristen! Hajolj be, Gyula! Ott az a fékolaj, azt szagold meg azt. Kucsi, Gyula. Ma megtaláltam, mondja büdös van, én megtalálom. Patkány. Az már egy pár napja rohadt. Azt a kurva!